Üdvözöllek! Ez az egyik legerőteljesebb hanganyag a megbocsátásra, megbékélésre és gyógyulásra. A Ho'oponopono ima tisztító és gyógyító mondatait tartalmazza. Ez egy ősi hawaii gyakorlat, amely 4 kulcsfontosságú lépésből áll. Együttérzés, megbocsátás, szeretet és hála. Hagyományosan a családtagok gyakorolták fizikailag beteg személyek esetében, mivel úgy gondolták, hogy az elkövetett hibák bűntudata megbetegítette őket. Később dr. Hew Len továbbvitte a Ho'oponopono ősi módszerét, aki a 60-as években bűncselekménnyel vádolt és mentálisan zavart embereket kezelt közel 100%-os sikerrel. Személyesen egyikükkel sem találkozott, csak az illetők aktáit vette szemügyre, ismételve a 4 varázsmondatot, ami meggyógyította őket. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Köszönöm. A szavaink úgy hatnak a testünkre és elménkre, mint embertársaink szellemi és mentális létezésére, hiszen a tér, a mező mindannyiunkat összekapcsol, amely elválaszthatatlanságot eredményez egymástól és minden létezőtől. Ezeket a mondatokat ismételjük, ha gyógyulni szeretnénk, megbocsátásra és felszabadulásra vágyunk, és teljességet, hálát szeretnénk érezni az életünkben. Ez a hanganyag a Ho'oponopono gyógyító mondatait 108-szor ismétli meg. A 108-as szám különböző indiai vallásokban, az asztrológiában és a matematikában is kiemelkedő számnak számít. A jóga kultúrában szinte mindenhol szerepel, és szent számnak tartják. Úgy vélik, hogy a szívcsakra 108 fókuszenergia vonallal rendelkezik, amelyek a mellkastól kifelé nyúlnak, és betöltik egész lényünket. Az ajurvéda szerint pedig a testünknek 108 marmapontja van, ahol az energiatestünk és a fizikai testünk találkozik. A nap és a föld közötti távolság 108-szor akkora, mint a nap átmérője, míg a hold és a föld közötti távolság is 108-szor akkora, mint a hold átmérője. Leonardo Fibonacci, egy neves matematikus azt állította, hogy a 108-as szám a létezés teljességét szimbolizálja. A buddhista tanítások úgy tartják, hogy az emberben 108 földi vágy jelenik meg, mely közül az ember mindet megtapasztal a megvilágosodás felé vezető úton. A Ho'oponopono gyógyító mondatait 108-szor ismételve összehangoljuk testünket és lelkünket, mélyebb megértéshez jutunk önmagunkkal és a világgal kapcsolatban, és tudatosabbá válunk földi vágyaink tekintetében, megkönnyítve életünket a létezés minden szintjén. Hallgass ezt a hanganyagot 108 napon keresztül, hogy megkönnyebbülj, felszabadulj, képes legyél megbocsátani önmagadnak és másoknak, hogy tudj szeretni és befogadni a szeretetet, hogy tudatosabbá válj az érzelmeid kezelésében, és hogy beépüljön a hála érzése a mindennapjaidba. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. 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 Sajnálom.
Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok.
Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás
Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. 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 Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg.
Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok.
Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok. Sajnálom. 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 Kérlek, bocsáss meg. Szeretlek. Hálás vagyok.